Good. Let me share my screen. Szeretném megosztani a képernyőmet. Dr. Cook, my name is Joseph. Can you hear me okay? Yes, Joseph, loud and clear. Yes, loud and clear. Thank you. First, I would like I appreciate the opportunity to be able to part of this, to be here. So I appreciate the fact that I can translate for you. Mondom a Dr. Cooknak, hogy köszönöm a meghívást, és nagyra értékelem azt a lehetőséget, hogy számára tolmácsolhatok. And I just have one request, so this goes smoothly. I'm not that professional as Julie described me, so I'm still learning. Mondom a Dr. Cooknak, én nem vagyok annyira profi, mint hogy a Julie engem leírt. So I'm still learning. I still have my notes here, so and I'm just requesting you that you go by sentence to make the translation easier, please. And if it's not a problem, if I don't understand something, may I interrupt and re-ask or ask again what you said? Is it okay? Yes, you bet. Okay, azt elmondtam még neki, hogy én is most folyamatosan tanulok, itt is nagyon sok új szó van számomra is, és hogy azt megkérnem tőle, hogy engedje meg számomra azt, hogy közbe szakíthassam, vagy megszakíthassam a beszédét akkor, hogyha valamit nem értek, azt mondta, semmi probléma ezzel nincs, illetve megkértem őt, hogy mondatról mondatra haladjunk. Thank you. The floor is yours. The stage is yours, sir. All right. I need to begin by telling you that the translation that's in this PowerPoint presentation was done through Google Translate. Tehát Google Translate-en keresztül hoztam létre a fordítást, ami ebben a PowerPoint prezentációban van. Go ahead. So it may not be exactly what it should be, but I don't know the difference. So azt mondja, az a helyzet, hogy lehet, hogy nem olyan, amilyennek kéne, hogy legyen, de igazából nem tudtam megállapítani a különbséget. Go ahead, Dr. Cook. So we're going to talk about Limbic Arc InfoBoost and understanding it in 10 easy concepts. 10 eltérő, egyszerű koncepcióban fogunk beszélni a Limbic Arcról és ennek megértéséről. The first concept is that consciously you are smart, subconsciously you are super smart. Az első koncepció, hogy tudatosan te okos vagy, tudat alattidban pedig, vagy tudat alatti módon pedig szuper okos. At a conscious level, we do most of our processing through the frontal lobe of our brain. Tehát tudatos szinten az adatfeldolgozásnak a nagy része a homlok lebenyen keresztül történik. And we process consciously about 2000 pieces of information every second. És körülbelül 2000 információ darabot dolgozunk fel másodpercenként. In this area of the brain is a group of structures that are called the reticular activation system. Az agynak ezen részében vannak olyan egy struktúra együttes van itt, amit a retikuláris aktivációs rendszernek hívunk. One of the purposes of this part of our brain is to focus our attention and to filter out all of the things that we don't need to pay attention to. És az agynak ez a részének az a feladata, hogy a szándékunkat fókuszáljuk, illetve kiszűrjük azokat az információkat, amikre nincs szükségünk. The reason we need that is because below the level of the reticular activation system, we process over 400 million pieces of information every second. Erre azért van szükségünk, mert a retikuláris aktivációs rendszer alatti szinten gyakorlatilag 400 millió információ dolgozunk fel másodpercenként. Sometimes it's helpful to think about this in terms of dollars. If we compare $2,000 to $400 million, you can see there's a big disparity between how smart we think and how smart we really are. Néha érdemes dollárokban gondolkodni, hogyha összeveted mondjuk a $2000 a 400 millió dollárral, ez ugye jelzi azt a különbséget, hogy mennyire okosan gondolkodunk, és valójában mennyire vagyunk okosak. The second concept is what is information? A második koncepció az, hogy mi az információ. Information is what is conveyed by an arrangement of things. Igen, az információ az, amit a dolgok elrendezése közvetít, ad át.
So you can see on the screen that we have an arrangement of things, but in this arrangement, they don't convey much information. Láthatsz a képernyőn dolgoknak egy adott elrendezését, de ebben az elrendezésben nem sok információt közvetítenek vagy adnak át. If we rearrange them, they now convey more information to us. Hogyha újra rendezzük őket, akkor több információt adnak át számunkra. And if we wonder what these two guys are looking at, we can rearrange and we get additional information. És hogyha kíváncsiak vagyunk, hogy ez a két fickó mit néz, kiket néz, hát akkor újra rendezhetjük őket, és akkor láthatjuk, hogy kiket néznek. So information is what is conveyed by an arrangement of things. Tehát az információ nem más, mint az, amit a dolgok egy adott elrendezése ad át, közvetít. Number 3 is what is that one, Joseph? Oh, there's different ways to convey information. The same information. Yes, that's right. There's different ways to convey the same information. Dr. Cook megkérdezte, hogy mit jelent ez a harmadik dia, mert nem találta az angolt, csak visszafele kellett lefordítani. Okay, go ahead, Dr. Cook. Okay, so this is one way to convey the information of Apple. Ez az alma információjának egy módon történő továbbadása vagy közvetítése. And this is another way to convey that same information. Ugyanazt az információt most egy másik módon adjuk át. And this is another way. Ez egy újabb módja. And this is Morse code for Alma. Igen, ez pedig a Morse jel az almára. And we can also convey that information on a computer by the arrangement of a binary code, a bunch of ones and zeros. És komputer nyelven is, bináris kódként is továbbítani tudjuk ezt az információt egy rakás 0 és egy rakás 1-es shell. Okay, you're going to have to translate that one for me. A field is a sphere of influence. Wow, that's amazing. That's exactly the words I put in to get the translation, so I'm impressed with Google. Yeah, that's funny. Azok mosolygunk ugye, hogy megint visszafele kellett lefordítanom, mert elfelejtettem, mi van a 4-es diára írva, azt mondja, hát ezt lefordítottam neki vissza angol, és azt mondja, pontosan erre gondolta, hogy majd lezveszünk rajta magyarul. So this is an example of a field. This is a magnetic field. Ez egy mágneses mező. És a mező nem más, mint befolyási szféra. If this were a small magnet, its sphere of influence would be small. It would have a small field. And if it was a big magnet, it would have a large field. Igen, hogyha ez egy kis mágnes volna, akkor a befolyási szférája, a befolyási köre az kisebb lenne. Hogyha nagy mágnesről beszélnénk, akkor pedig egy nagy befolyási szférával, körrel rendelkezne. Everything has a field, including you. Is that what that says? That is correct, yes. Mindennek van egy mezője, beleértve önt is. So everything has a sphere of influence. And this means everything, including you and me, the country of Hungary, algebra, everything has a field. Az a helyzet, hogy mindennek van befolyási szférája. Tehát neked, nekem, Magyarországnak, mint országnak, vagy az algebrának, tehát gyakorlatilag mindennek van befolyási szférája. Number 6, all fields exist in the 0 point field. Igen, a 6-os számú dia arról szól, hogy minden mező együtt létezik a 0 ponti mezőben, a 0 ponti mezőben. The 0 point field is not bounded by space or time, but it's a theoretical place where all fields intersect and interact. Ez a 0 pont mező, ezt nem korlátozza be sem az idő, sem a tér, hanem gyakorlatilag ez az, ahol minden mező kölcsönhatásban van, és egymásra tud találni, egymással találkozik. One of the reasons that it's called the 0 point field is because if you sum everything in the field, it will sum to 0. Ezt azért hívják, az egyik oka annak, hogy ezt 0 ponti mezőnek hívják, mert hogyha
mindent összeadsz itt ebben a mezőben, akkor ezeknek az összege nullára jön ki, zéróra jön ki. That means that it doesn't mean that it sums to a non-existent state, but it means that everything in the field is opposed in some way by other things that are in the field. Mm-hmm. Could you say this again, just the first part of the sentence? Yeah, when you sum and it totals to zero, it doesn't mean that it totals to a non-existent state. Hold on a second. Azt okay. mondja a Dr. Cook, hogyha ez azt jelenti, tehát az, hogy mindennek az összege nulla, az nem azt jelenti, hogy egy nem létező állapotba összegződnek a dolgok. Go ahead. It means that everything in the 0 point field is opposed in some way by other things. Hanem minden a 0 pont mezőben, mindennek van egy ellentét párja, talán így lehetne legjobban fogalmazni, mindennek a 0 pont mezőben van egy ellentét párja. Go ahead. Number 7 is, golly, Joseph, you're going to have to translate that yes, for me. ezt is vissza kell fordítanom. The fields influence one another or each other by sharing information. Exchanging information. That's it. Thank you. You're welcome. I'm glad you're here. Yeah, I'm glad you're here too. So these fields influence each other by sharing information. Tehát gyakorlatilag az információ megosztása által ezeknek a mezőknek egymásra hatásuk van. Number 8. The body communicates to your outer environment. Yes, yeah, your body is built to communicate with its outer environment. A tested arra épült, hogy kommunikáljon a külső környezetével. We have different systems in our body, and one of those systems is the acupuncture system or the energy system. Több rendszerünk van a testünkben, az egyik az egy energiarendszer, vagy másképpen akupunkturális vagy akupunktúra rendszernek is mondhatnánk. One of the purposes of acupuncture points is to transmit energy from the inside to the outside and to receive energy from the outside in. Kind of like a bunch of little satellite dishes. Az egyik céljuk ezeknek az akupunktúrás pontoknak, hogy kétirányú információ áramlást tegyenek lehetővé, egyrészt ugye belülről kifele a környezet felé, aztán a környezetből befelé. Hasonló ez, mint egy antenna, ilyen műhold antennák, amik adnak-vesznek információt vagy jeleket. Go ahead. This is just one example of how we communicate with our external environment. Ez csak egy példája annak, hogy mi hogyan kommunikálunk a külső környezetünkkel. Number 9. Runs on your body runs on information. That's it. Okay, then it's not correctly translated. Yeah, that's no problem. I will make the correction. Thank you. Okay. A 9-es ez egy kicsit félrevezető lehet, tehát nem információt futtat a test, hanem gyakorlatilag angolban van egy szó, hogy a tested az információval működik, olyan, mint hogy információ az üzemanyaga a testednek talán, hogy so basically it means that the fuel of your body is, or fuel to your body is information. Am I correct? Like a car where it's like gasoline or something like that? Is that correct? Yeah, yes, it's well, let me show you the next slide. Megmutatja, hogy mit ért ez alatt, tehát, hogy gyakorlatilag a testünk ugye információval működik, vagy információ alapján működik, és megmutatja a következő diákkal, hogy mit is ért ez alatt. Our bodies are made up of between 50 and 100 trillion individual cells. A testünk az valahol 50 és 100 billiárd egyenkénti, tehát individuális sejtből áll. Each of those cells has built into it receptors that are designed to receive signals. Mindegy egyes ilyen sejtben vannak ugye receptorok, amik arra lettek megtervezve, hogy jeleket fogadjanak. And those signals are just packets of information. És ezek a jelek nem mások, mint információcsomagok. It's the packet of information then that instructs the cell what to do. És ez az információs csomag gyakorlatilag ad utasítást a sejtnek, hogy mit kell csinálni. Now, this doesn't mean that we don't need chemistry and we don't need fuel, but without the information to tell the cell what to do,
the fuel would not have any, we wouldn't be able to utilize it. De ez nem azt jelenti, hogy nem lenne szükségünk kémiai anyagokra, vagy üzemanyagra, hanem itt arról van szó, hogy az információ nélkül a sejt nem tudná, hogy mihez kezdjen azzal az üzemanyaggal. Go ahead. Number 10, information can create a physiological response. Azt írja itt, hogy a 10-esben arról van szó, hogy az információ az fiziológiai reakciót tud teremteni vagy létrehozni. This is an example. Just seeing a picture of an apple may cause you to salivate. Ez egy példa ezen a képen. Tehát lehet, hogy ha látsz egy almát, csak egy képét egy almán, akkor lehet, hogy már az elindít benned egy olyat, hogy nyálelválasztásod lesz. Yes. Or when you read a book, you're just interpreting an arrangement of things, but reading the book can make you happy or sad. So it can create a physiological response. Tehát az könyv olvasása önmagában is ugye tehet téged akár boldoggá vagy szomorúvá, mert gyakorlatilag egy dolgoknak az elrendezése közvetítődik feléd, és ez magyarul létrehozhat egy fiziológiai, egy élettani reakciót. Vitamins and other sources of food all have an arrangement of things. They're a chemical construct, and it's that arrangement of things then that will carry information. So a vitaminok és a különböző ugye, tápanyagok, azok gyakorlatilag kémiai elemek összetevői, dolgok elrendezései, és éppen ezért információ hordozók. Go ahead. So when you take the vitamin, you not only get the chemistry, but you get the instruction set that comes with it. Tehát amikor te beveszed a vitamint, akkor nem csak magát a kémiai anyagokat fogadod be, hanem az instrukciós szettet is, csomagot is, ami vele jön. And this is just an example of how that instruction set then will impact the cell as the fuel arrives. És ez csak egy példa arra, hogy egy ilyen információ, egy ilyen instrukciós csomag, egy instrukciós készlet hogyan van hatással a sejtre, amikor az üzemanyag megérkezik. Now let's take these 10 concepts and we'll apply them to the Limbic Arc InfoBoost. Úgyhogy ezt a 10 koncepciót fogjuk, és most alkalmazni fogjuk a Limbic Arc InfoBoost-ra. We all live in our current reality or our present reality, and we're moving towards some future reality. Mi mindnyájan a jelenlegi, a mostani valóságunkban élünk, és valami fajta jövőbeni valóság felé haladunk. This woman has a concern with her weight in her present reality. Ennek a nőnek a jelenlegi valóságában van egy aggodalma a súlya felett. And she may want her future reality to look something like this. És lehet, hogy a jövőbeni valóságát így képzeli, tehát szeretné, hogy a jövőbeni valósága így nézzen ki. But the challenge we all have is that there are multiple future realities. De a kihívás, amivel mi szemben állunk, vagy szemben nézünk, az az, hogy több tehát több jövőbeni valóság van. And for this woman, one of those future realities could be the persistence of her present reality. Igen, és ennek a nőnek az egyik jövőbeli valósága lehet az ő jelenlegi valóságának a megtartása. That will depend on circumstances, it will depend on the choices that she makes. Persze körülményektől függ ez, illetve a döntéseken, amiket ő hoz. The things that move us from the present to the future are called future-focused vectors. Azok a dolgok, amik elvisznek minket a jelenből a jövőbe, azokat úgy hívjuk, hogy jövőben koncentrált vektorok, jövőben fókuszált vektorok. Okay, so these are called future-focused vectors. Tehát ezeket úgy hívjuk, hogy jövőben fókuszált vektorok. And a vector has two characteristics. It has a direction and a distance. És egy vektornak ugye két jellemzője van egyfajta irány és van egyfajta távolsága. You can see that some of these blue vectors will take this woman in the direction she wants to go. Some of them take... Látható, hogy a vektoroknak egy része, vagy néhány ilyen vektor abba az irányba viszi ezt a hölgyet, ami felé ő akar haladni. Lehet. And some take her in the wrong direction. És néhány a rossz irányba viszi őt.
and some take her maybe in the right direction, but not all the way there. És néhány lehet, hogy elviszi a megfelelő irányba, de nem teljesen oda. So that's an example of the two characteristics of a vector. Ez egy példája volt, hogy egy vektornak ugye két jellemzője van. The challenge we have is that there are almost an infinite number of future-focused vectors. A kihívás, amivel mi szemben állunk, az az, hogy szinte végtelen számú jövőben fókuszált, koncentrált vektor létezik. And the question then is, which of these vectors will get me where I want to go? És a kérdés az, hogy a vektorok közül melyik az, ami engem elvisz oda, ahova akarok menni. Now that brings us to concept number one, and that is that we are super smart at a subconscious level. Ugye ez visszavezet minket az egyes koncepcióhoz, ami kimondja gyakorlatilag, hogy mi szuper okosak vagyunk tudatalatti szinten. And limbic arc interfaces with us at a subconscious level. És a limbic arc az egyfajta interfész biztosít számunkra, hogy mi kommunikálni tudjunk egy tudatalatti szinten. There we go. What we have done with limbic arc is we have created a database in the cloud, and in that database we have placed future-focused vectors. They're sometimes called boost ingredients or virtual items. Can we go sentence by sentence, please? Yes. Just short, yeah. Okay. We have created in the cloud a database. A felhőben egy adatbázist hoztunk létre, yes. And in that database, we have placed what we call virtual items. És abban az adatbázisban mi elhelyeztünk úgynevezett virtuális tételeket. And they're sometimes called boost ingredients. Néha ezeket boost összetevőknek hívjuk. Or future-focused vectors. Vagy hívhatjuk őket jövőben koncentrált vektoroknak is. So each of those vectors is an arrangement of things, and so it carries with it a packet of information. Mindegyik dolog, mindegyik ilyen vektor dolgok egy elrendezése, tehát információ csomagot hordoz. And because there are multiple ways to represent the same information, és mivel több módon lehet ugyanazt az információt reprezentálni, képviselni, the digital code that comprises our library is just one way to convey the information that they carry. És a digitális kód, amiből áll a mi könyvtárunk, az csak egy módja annak, ahogyan az információ továbbításra kerül. And they also have a field. És nekik is van mezőjük. And they exist with us in the 0 point field. We're talking about the future-focused vectors here? Yes, yeah, in our database, in the cloud. Igen, az adatbázisban ugye beszélünk itt a jövőben koncentrált vektorokról, és hogy nekik is van mezője, ugye ez a lényeg. And there's our concept number 6. This is the fact that they exist with us in the 0 point field. És ugye itt a 6-os koncepciónak az a lényege, hogy ugye ezek együtt léteznek velünk a nullponti mezőben. Now what we have done is, in order to help people select the right items in the library, we have created what we call the Spark Scan. Igen, tehát mi azt csináltuk, hogy ahhoz, hogy az emberek ki tudják választani a megfelelő tételeket a könyvtárba, mi létrehoztunk ez úgynevezett Spark Scan-t, egy ilyen szikra szkent, egy szikra letapogatást. Ez egy módszer. Go ahead. The Spark Scan requires some real-time biometric input. A Spark Scanhez, tehát ehhez a letapogatáshoz, vagy érzékeléshez szükség van egy valós idejű biometrikus inputra, egy bevitelre, valamilyen fajta bevitelre. The first one we use is a voice. Az első ilyen az a hangbevitel. So you speak into your phone or your computer, and we record the energy of your voice and do a voice analysis. Igen, tehát gyakorlatilag az első dolog, amit csinálsz, hogy beszélsz a számítógépedbe, vagy a telefonodba, egy hangfelvétel készül a te hangod energiájáról, és egy analizálást hajtunk végre. We then
present to you a target on the screen, and you touch the target, and it moves. You touch it 5 times. És utána egy célpontot helyezünk a képernyőjére, a telefonod vagy a számítógéped képernyőjére, és ahhoz azt meg kell érinteni egymás után 5-ször. Yeah, we hear that noise again, László. Yeah, it's coming and going, but at least we know that we can't fix it, so we'll just keep going, right? Yeah, that's right. Ugye a hanggal nem tudunk mit csinálni, és így folytatjuk tovább. You're correct. We call that target, when you hit the target, that's called the tactile response. Egy érintésen alapuló reakciónak hívjuk ezt a folyamatot, amikor ugye ezt célpontot kell megérinteni, vagy az egereddel megkattintani. Those two inputs then, the voice and the tactile response, are combined and we create a unique spark. Okay. És ugye ez a két bevitel, maga a hang, illetve az érintésen alapuló bevitel egyedülálló módon létrehoznak egyfajta szikrát hoznak létre, egy sparkot. And that spark is used to ignite or initiate the algorithm that processes. Ezt a szikrát arra használjuk, hogy ez a szikra begyújtsa, vagy beindítsa azt az algoritmust, és akkor most jön a következő mondat, go ahead, that processes the future focus vectors or the virtual items and gives each of them a score. Ami ugye feldolgozza a jövőben fókuszált vektorokat, és mindegyiknek egy eredmény, mindegyikkel kapcsolatban egy eredményt szolgáltat. Yes, go ahead. So in the case of our woman who wants to have a thinner waistline, tehát a hölgy esetében, aki le akarna fogyni, the items that may have received the higher score could be the things on the left here showing on the screen. Lehet, hogy azok a tételek, amik a legmagasabb eredményt kapták, értéket kapták, azok a tételek lehetnek, amit itt bal oldalt látunk. Ugye a humic acid, ez valamilyen fajta well, yeah. Sorry, sir, I cannot translate these. I mean, humic acid. I have my laptop open. Hold on a second, please. Gyerekek, az a helyzet, hogy ezt én sem tudom lefordítani, úgyhogy egy másodpercet kérek, tőle is kértem egy másodpercet. Például az első, a huminsav az első. I got it in Hungarian. It's called huminsav. The first one, humic acid. The second one is Atlas cedar. Hold on. I hope I announced it correctly. That's an herb. That's an herb. Okay, good. A második pedig az egy gyógynövény lesz. Atlas cedrus a neve. Atlas cedar. Okay, that's for now. I think it's good. Okay. Okay, good. So then she would select these to be included in her info boost. És ugye a hölgy aztán ki tudja ezeket választani, ezeket a tételeket, tehát ezt az Atlas cedrust is például, hogy ez belekerüljön az ő info boostjába. And then she would activate the info boost, and it would direct that information to her through a field effect. Oké, és egy mező hatáson keresztül ugye aktiválni tudja ezt az infoboostot, és ez hatást tud gyakorolni rá a mezőn keresztül. Okay. Now it's directed to her through a field effect. Na most ez ugye egy field effect, egy ilyen mező hatás által kerül irányításra felé, yes? And not to her at a conscious level. És nem tudatos szinten történik ez. But at a level below the reticular activation system where she is super smart. Hanem a retikuláris aktivációs rendszer alatti szinten, azon a szinten, ahol ő szuper okos. Which then brings us to concept number 7, that we share information. És aztán elvezet ez minket a 7-es számú koncepcióhoz, hogy mi információt osztunk meg. And concept number 8, that our bodies are designed to receive and transmit information. És aztán elvezet minket a 8. koncepcióhoz, hogy a testünk arra van alkotva, hogy fogadjon és adjon, küldjön információt. And concept number 9, that our cells are designed to receive information. És a 9-es koncepcióhoz, aminek a lényege az, hogy a sejtek úgy vannak tervezve, úgy vannak megalkotva, hogy információt fogadjanak. And concept 10, that information can create a physiological response.
És aztán a 10-es számú koncepcióhoz, ami kimondja azt, hogy az információ az életleni reakciót hoz létre, vált ki. Now, limbic arc is not designed to diagnose or treat any disease. Most a limbik árkot azt nem arra tervezték, hogy betegséget kezeljen, tehát gyógyítson, vagy diagnosztizáljon. Our objective with this technology is to improve the quality of life. A célunk ezzel a technológiával az, hogy az életminőséget javítsuk. But because health is a key factor to quality of life, De mivel az egészség az egy kulcs összetevője az életminőségnek, we often find that the benefits people receive are expressed in terms of improved health. de éppen ezért gyakran észrevesszük azt, hogy azok az előnyök, amiket az emberek megkapnak, vagy amiben részesülnek, ez abban mutatkozik meg, hogy az egészségük javul. But the nice thing about limbic arc is it can have a positive impact on any area of your life. De a szép dolog a limbik árkban az, hogy életed bármely területére lehet pozitív hatással. You may want more money, or you may want a thinner waist, or a better relationship with family or friends, or to Lehet, hogy be esetleg happier. több pénzre vágysz, vagy szeretnél lefogyni, vagy boldog a párkapcsolatra, a családoddal szeretnél boldog kapcsolatra szert tenni, vagy egyszerűen csak boldogabb szeretnél lenni. All of those objectives can be helped with an InfoBoost. Igen, az InfoBoost az segíthet mindezen célok elérésében.